Sziasztok! Itt FNAF Hungary. Megmutatom a FNAF rajzokat. Kezdjük az első részét. Kezdjük. Két lapot kihagytam, de mindegy. Itt Foxy az én kedvencem. Nem hasonlít? Kicsit hasonlít. Inkább azt tetszik, nagyon tetszik. Megörülök. Nézem, Foxy. Itt van egy nyelvé. Bonnie. Szerintem ez sikerült a legjobban. Elmondom, itt is ugyanezt akartam csinálni, csak most már ennyi lap fért ki. Mindegy, kezdtem volna. Szerintem ez sikerült a legjobban. Nagyon-nagyon robotarszált, és ide írtam a nevet. Itt van Freddy! Mint Babos Mónika, egy kicsit olyan kancsal lett. Freddy. Hát azért jó. És itt van Chica! Chica. Látjátok? Ez egy kicsit nekem lett robotarta szerintem Chica, de jó. És itt van Bengal. Manigál. Igen, ide írtam. Ennek le van csukva a szeme, csak szólok, és azért színeztem be gyorsan. Áthúztam kékkel a körvonalaikat, mint látjátok. Hát, szerintem ez nem sikerült annyira jó, de mindegy. Na, itt van, annyit tudok, hogy a FNAF 3-ba szerepel. Szerintem ez is jó, még nem írtam ide a nevét. Egy kicsit olyan lett, mint egy zombi, de mindegy. Na, annyi lenne a FNAF rajzok, vagy még rajzoltam. Ja, nem, csak akartam. Na, annyi lenne a FNAF rajzok, remélem tetszett. Ha igen, nyomjatok le egy lájkot, és írjátok ide, hogy megtetszett. Nektek az első, a második, vagy nem tudom hányadikban, majd összeszámoljátok a videóba, és iratkozzatok fel rám, többen is. És majd szólok nektek Hangouton. És sziasztok! Sziasztok!